Három erőteljes lélegzettel megtisztítjük az energiákat, kisújjuk a negatív általános energiákat, megtartani az energiák megnyilvánulása, betegségek, gondolzavaros tudatállapotok, gondolatok, érzelmek, karmák, és az okokai. Aztán érezzük, hogy megkönnyebbültünk, felszabadultunk, és akkor mélyen belélegzünk, magunkba szívjuk a világegyetem gyógyító pozitív energiáit, és akkor tárgy bodhiszatvák áldásos, jótékony gyógyító energiáit. Mélyen beszívjuk, és engedjük, hogy az egész testünk minden porcikájához eljusson. Minden sejthez, minden atomhoz. És mint egy megújul minden porcikánk. Aztán érezzük az örömet, és aztán kifújjuk újra a negativitásokat, és háromszor elvégezzük. Nyugodtan, lassan, alaposan végezzük. Ha kifújjuk a levegőt, akkor alaposan fújjuk ki minden utolsó cseppig. Amikor belélegzünk, akkor meg engedjük meg, adjuk meg magunknak a lehetőséget. A megújuláshoz nem kell stresszelni, nem kell görcsösen, gyorsan csinálni, nyugodtan adjuk meg az időt. Kezdjük a légzésre.
Most ellazítjuk a testünket, az Úrról fölfelé haladva, részenként. Érezzük át a testünket, ne kívülről figyeljük, érezzük át, ez vagyok, ez így, ahogy van, jó. Van benne egy olyan jóság, ami megkérdőjelezhetetlen, ami nem ellentéte a rossznak. Természetes alapvető jóság. Most lássuk a testünket. Érezzük, éljük át közelebbről. Először a fejünket. Érezzük, hogy a fejünkben van egy koponya. A mi koponyánk ott van most. Csonttal, homlokcsonttal, szemöldökcsonttal, szemüregekkel, orrnyílással, állkapcsokkal, fogakkal. Ebben belül van egy agyverő, tekervényeivel, szürke állomány, fehér állomány, erek, idegek. Folyadék. Ez mind itt van, ennyi vagyunk, ez a testünk. Aztán a szemüregekben szemek vannak, szemgolyók, pupillákkal, szivárványhártyával, szaruhártyával, belül az átletszók, szemtesttel, szemidegekkel, aztán ez kapcsolatban van ez az aggyal, aztán van a fülünk, külső, fülkagyló, fülcimpa, füljáratok, középső, belső járatok, benne a különböző szervekkel, tophártya, hallószervek, egyensúlyszervek. Ez is itt van most mindez, mi vagyunk. És ez így, ahogy van, nagyon jó, elképesztően jó. Az orrunk, külső orr, orrlyukak, orrüregek, benne szagló, szervel, aztán a szánkban vannak fogak, nyelv, szájpadlás, nyálkahártyák, ízlelőszervek, aztán vannak ajkak, felső, alsó, aztán vannak izmok, rágóizmok, arcizmok, mindenhol izmok, bőr, haj, szőrzet. Az egész úgy, hogy van egy csoda. És ez vagyunk, ez a miénk, ez most itt van. És lássuk egyszerűen az egész fejet így.
részleteivel együtt. Gerincoszlop, ami ízesül a koponyához. Karat, nyelőcső. Ádám csutka, légcső. Mandulák. Izmok, erek. Idegek, bőr. Folytatjuk lefelé. Első test. Gerincoszlop egészen lefut a medencébe. Belső szerveket, belül tüdő, szív, rekeszizom, gyomor, tüdőben hörgők, vérerek, szív, vagy izmokkal, erekkel, idegekkel, billentyűkkel folyamatosan dolgozik. Ugyanígy a tüdő is folyamatosan dolgozik. Az egész úgy, hogy van egy csoda. Lefelé, hasüreg, belek, vékony bél, vastag bél, végbél, vesék, máj, hasnyálmirigy, epe, lép. Mindenek megvan a maga szerepe. Emésztés, anyagcsere, méregtelenítés. És így tovább. Lent a húgyhólyag. Külső, belső nemi szervek. Mindegy csoda. Egészet beállozzák az erek, idegek, nyirok. Egészet működő, élő. Szervezet. Aztán vállak, karok, csontokkal, izületekkel, csukló, késztő, kezek, ujjak. Csontok, izületek, körmök, izmok,
erek, idegek, bőr, szőrzet, bőrön pórusok, aztán megyünk lefelé, csípők, medence, csípők, lábok, erős csontokkal, izületekkel, poka, lábfej, lábujjak, körmök, izmok, erek, idegek, bőrrel borítva az egész szőrzet, az egész egy csoda. Most lássuk az egészet egyben, a csontváz, izmokkal, belső szervekkel, működik, él az egész, a vér áramlik, energiák áramlanak. Anyagcsere működik. Az egész bőrrel borítva. És úgy, ahogy van, jó. Az egész. Egy csoda. És ez vagyunk. Ez itt van, ez mindig itt van. Nagyon közelebb önmagunkhoz, a testünkhöz, és lássuk az egész testünket, mint sejtek, végtelen sok sejt halmazát, vagy pedig, ahogy tetszik, atomok, molekulák halmazát, amit hozzánk közelebb áll, tehát lényeg az, hogy apró-apró, mikroszkópikus, vagy pedig még annál is kisebb apró részecskék. Menjünk bele a testünkbe, lássuk az egészet, érezzük az egészet, mint végtelen sok működő sejt, működő atom. Hatalmas, felfoghatatlan halmazát, ahol minden rész tudja a dolgát, minden résznek megvan a maga intelligenciája, minden rész végzi a dolgát, és ahol végül is minden rész benne van az egész. Közelítsünk rá a fejre, lássuk a fejünket, mint apró részecskék halmazát, csodálatos, sokszínű, alakú, működő részecskék. Akár a sejteket veszük, egy sejtfallal, plazmával, sejtmaggal, részeivel, számtalan különböző alakban és színben. Mindenfajta sejtnek más az alakja, más a funkciója, ugyanakkor mindegyik hordozza az egészet, az egész információját. Érezzük, hogy a fejünk
az a számtalan részecskének, működő és intelligens részecskének. Aztán menjünk lefelé, a nyak és a törzs. Most lássuk a törzsünket. Számtalan, csodálatos, intelligens, működő részecskének a fölmérhetetlen, megfogadatlan halmazát. Körülbelül úgy képzelhetjük el, illetve érezhetjük át, mint mondjuk egy üvegváza, ami meg van töltve apró színes gyöngyökkel. Így láthatjuk a testünket. Ez itt van, ez mi vagyunk, ez mindig itt van. Csak a szokásos gondolkodásmódunkon kívül esik. Aztán vegyük a karokat, kezeket. Lássuk azokat is, mint csodálatos színben és alakban. Elképesztően változatos apró részecskék halmazát. Ezek a mi sejtjeink, ezek a mi atomjaink. Itt vannak és működnek, tudják a dolgokat és végzik a dolgokat. És az egész egy csoda. Érezhetünk boldogságot, akár büszkeséget, hálát. Megyünk a lábakra. Lombok, lábszárak, lábfejek, lábujjak. Ugyanígy számtalan, csodálatos, működő, élő, intelligens, apró részecske. Elképesztő, elpusztíthatatlan erő. Most közelítsünk rá egy ilyen részecskére, akár sejtre, akár atomra, mondjuk a homlokunk közepén, válasszunk ki egyet. De lehet máshol is, ahol jó esik. Közelítsünk rá egy ilyenre, és lássuk, hogy ez az egyetlen egy részecske is rendelkezik az egész tudásával. Rendelkezik a öt erő lényegével, ami a föld, víz, tűz, levegő és tér. Az öt erő tudásával rendelkezik, és az öt erő az, ami fölépíti az egész világunkat. Különböző szinteken külső, durva, érzéki szinten, és a belső, finomabb energiaszinteken is. És ugyanígy a szellemi szinten is, ahol az öt erő megjelenik, mint öt érzelem, például, és sok-sok ötfajta tulajdonság, különböző szinteken lehet ezt tárgyalni. Kiemeljük ebből az öt érzelmet, és aztán végsősorban az öt bölcsesség,
ami pedig a megvilágosult tudat öt arculata, öt ereje, öt energiája, öt aspektusa. Tehát ezzel az öt erővel rendelkezik minden egyes apró részecskénk, akár atomunk, akár sejtünk. Az öt erő tudja a dolgát, az öt erő az egész világ öt ereje. Most válaszunk egy másik atomot, lehet esetleg közvetlenül emellett, vagy akár máshol. Vegyük szemügyre azt is ugyanígy. És lássuk, hogy ő rá ugyanez vonatkozik, az öt erő minden adottságával, tudásával, erejével rendelkezik. Intelligenciájával. És vegyünk tetszőlegesen a testünk bármely pontján, válasszunk ki egy részecskét, kívül vagy belül. Ami mondjuk személyes, tehát ami iránt érezni tudunk. Ez tényleg az én testemnek egy parányi része, slám, ez a kis parányi rész is hordozza az egész tudását, az egész csodát. Most lássuk, hogy ez a csoda ragyog. Lássuk, hogy ez a sejt, amelyet kiválasztottunk, ragyog, fény árad belőle, sugárzik belőle a fény. Izzik, önmaga izzik, és a fény mindenhova eljut. Testünk minden egyes apró részéhez, a legtávolabbiakhoz is. Aztán lássunk egy részecskét, az ugyanígy ragyog, izzik, világít, az ő fénye is eljut mindenhova. Ez a fény, a tudás fénye. Most lássuk az egész testünket, mint apró, izzó, világító részecskék mérhetetlen halmazát. Minden részecske önmagában izzik, és a belőle áradó fény eljut az összes többi részecskéhez. És minden egyes izzó részecske magába foglalja az összes többi fényét, befogadja, nyitott és befogadja. Most nyugodjunk ebben az élményben. Elképesztően csodálatos dolog, ez a fény, ami minden egyes részecskénkből árad, intelligens, ragyogó fény, és ez a befogadása a fénynek. Elképesztő, megrendítő. Képesek vagyunk megnyitni
a szívünket. A tökéletesség fénye, amely megtisztít mindenféle negativitást, betegséget, betegség okait, szenvedést, fájdalmat, aggodalmat, zavaros állapotokat. Oldódjunk ebben az élményben. Érezzük a környezetünket. Érezzük a testünket. Érezzük mélyeket. És a gyakorlat örömét, gyakorlat érdemeit, energiáját ajánljuk föl egész világnak, az összes lények, az összes lények gyógyulásáért, boldogságáért, megvilágosításáért. Mint egy óriási elképzelhetettem értékes ajándékot. De hát tudatépítéssel foglalkozunk. Mit jelent a tudatépítés? Hasonlít a testépítéshez, az ember építi a testét, a teste erős lesz, egészséges lesz. Ha az ember építi a tudatát, a tudat erős lesz és egészséges lesz. Jelenleg a tudatunk elhanyagolt állapotban van, öntörvényű, elvadult, gyönge, szétszórt, zavaros, kezelhetetlen, és folytathatnám. Mondhatni, hogy beteg, vagy a betegség határán. Egyensúlyoz folyamatosan. Nyilvánvaló, hogy ezt senki sem szeretné, ha így folytatódna, azért vagyunk itt. De nagyon fontos ezt így látni. Tehát a tudattal, vagy elmével foglalkozni, nem egy valamiféle kiváltságos, vagy kiváltságosaknak járó dolog. Mindenkinek a legfontosabb ügye. Kellene, hogy legyen. Ez olyan általános és olyan alapvető, hogy ez még a vallásokon is túl van. Nem kell ahhoz vallásosnak lenni, hogy az ember észrevegye, hogy a tudata milyen állapotban van, és hogy valamit tennie kell, hogy rendbe
szedhesse a tudatot, mert hát minden attól függ. Ha a teste beteg, akkor az ember ugye kétségbe esik. Akkor valamit tenni kell, igaz? Akkor megy az orvoshoz, akkor csinálja a elleni dolgokat, beveszi a gyógyszereket, jár az egyik orvosról a másikig, tovább. Végül is ez a betegség is miért olyan fontos nekünk? Azért fontos, mert a tudatunkra hat. A tudatban alakul ki. Az, hogy a betegség káros nekünk, a betegségtől félünk, meg akarunk gyógyulni, ez mind a tudat. Tehát a beteg testi betegség a tudaton keresztül válik azzá, ami. Ha gyenge a tudatunk és a testünk megbetegszik, akkor katasztrófa van. Ha erős a tudatunk és a testünk megbetegszik, akkor egész más dolog lehet. Gondoljuk itt a kadampák és a kagyipák nagy mondására, hogy vagy mondjuk fohászára, hogy ha azzal tudom szolgálni az összes lény javát, hogy egészséges vagyok, akkor legyek egészséges. Ha azzal, hogy beteg vagyok, akkor legyek beteg. Ha azzal, hogy sokáig élek, akkor éljek sokáig. Ha azzal, hogy meghalok, akkor halljak meg. Hát ki tud ilyet kívánni? Az, akinek erős a tudata. Akinek egyben van a tudata. Erről szólna itt a tudatépítés. És ezért használunk meditációt a gyógyításhoz. Tudatot kell gyógyítani, és akkor a tudat természetszerűleg meggyógyítja a testet. Itt megint, ugye, mint a többi foglalkozásunkban is el kell jutnunk ahhoz a felismeréshez, hogy szellemi világban élünk, és nem anyagi világban. Amíg a testünket valami anyagi dolognak, vagy anyagi dolgok halmazának tartjuk, ami ugye önmagában saját törvénye szerint működik, függetlenül a szellemünktől, tudatunktól, addig a gyógyulás egy nehéz ügy. Ugye megbetegszik a test, akkor ugye mit csinálunk? Hát el kell menni az orvoshoz, mert az orvost ugye meggyógyítani. Be kell szedni gyógyszereket, vagy kezeléseket kell elvégezni, mert azok tudják a testet meggyógyítani. Ugye nekem nincs semmi hatalma a testem fölött. A test az önmagában az, ami. Megvannak ugye a specialisták, akik ugye ehhez értenek, körülbelül mint amikor a vízvezetékcső ugye elromlik a házba, és akkor megvan a vízszerelő, és akkor azt kell elhívni, és akkor ugye meg lesz szerelve, és akkor minden jó lesz. Ez a szemlélet, amíg ez a szemléletünk, addig a gyógyulás nagyon nehéz. Nagyon nehéz, mert ezzel a szemlélettel a betegséget, mint egy abszolút szintre emeltük. Abszolút szintre. A betegség az ugye egy önmagában és önerejéből és minden mástól függetlenül létező valóság a számunkra, és nincs mit kezdeni vele. Nincs mit kezdeni vele. Vagy meg lehet különböző vegyszerekkel, vagy hasonló dolgokkal gyógyítani, ugye megszüntetni ezt a betegséget, ugye, vagy pedig nem. Ez egy teljesen téves, vagy mondjuk téves, vagy nem téves, de teljesen a meddő megközelítés. És hát sajnos a materiális ember az így gondolkozik, így érez, ezért nagyon nehéz a helyzete. Tehát mindenképpen azt kell fölismernünk a gyógyulás szempontjából, hogy szellemi világban élünk. Szellemi világban élünk, tehát a végső soron a világ szellemi természetű. Szellemi természetű.
Hát ez a meditáció, amit itt végzünk vasárnap délelőttönként, ez erre kell, hogy fölhívja a figyelmünket, végcsősen el kell jutnunk egyfajta tapasztalati úton, tehát fölismerés úton, hogy tényleg szellemi természetű a testünk is, és az egész világ. És akkor megnyitottuk a gyógyulás útját. Ezzel aztán ugye az is jár, hogy ezt a meditációt rendszeresen végezzük, akkor az is jár, hogy a tudatunk hihetetlenül megerősödik. Egy hatalmas, erős, rendíthetetlen, belső erőtől duzzadó tudat épül föl. És ez már maga az egészség. Ha ez megtörténik, akkor már a testi egészségünk annyira mondjuk háttérbe szorul, hogy képesek vagyunk úgy gondolkozni, mint ahogy elmondtam, ahogy a kagyupák és kadampák mondják. És ez a maga a gyógyult állapot. Tehát mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy az első gyógyulás első feltétele eltávolítani az akadályokat a gyógyulás útjából. Tehát a negatív gondolkodást, illetve olyan gondolkodást, ami lehet, hogy önmagában nem negatív, nem tűnik negatívnak, de a gyógyulásunkra nézve negatív. Hát amiről ugye most beszéltem. Nagyis az, hogy a testünk meg tőlünk független, elválasztott saját törvényei, az anyag törvényei szerint működő valami dolog. De hát ugye meditáció. Az meditáció. Tehát ha a szellemmel dolgozunk, annak a módszere, az útja a meditáció. Meditációban pedig nagyon fontos, hogy nagyon fontos a helyes megközelítés. Kétféle meditáció van, tehát bármi meditációt veszünk. Nagyon sok meditáció van, de ezek az összes meditáció besorolható két alapvető osztályba. Az egyik az fogalmakkal, képzetekkel dolgozó meditáció, tehát ezek lehetnek akár külső tárgyak, például a meditáció fényen, vagy ugye, melegségen, vagy most ugye gyógyító meditációkról beszélünk, vagy meditáció különböző dolgokon, amiket ugye konkrét dolgokon, amiket magunk elé teszünk, és azon ugye meditálunk, vagy pedig vizualizált, elgondolt dolgokon, mindesetre meditációk, amik tárgyakkal foglalkoznak, külső vagy belső tárgyakkal. És aztán van a másik meditáció, ami pedig tárgy nélküli meditáció. Ennek a lényege az, hogy nyugtatni a tudatot a saját természetében. Oldódni. Engedni a tudatot, hogy oldódjon a saját természetében. Megtapasztalni a tudat természetét, azzal azonosulni, abban feloldódni, azzal egyé válni. Tehát ez a kétfajta meditáció van, mind a kettőre van sokféle módszer. És mondhatjuk azt, hogy ezt a kettőt általában mi együtt szoktuk végezni, kombináljuk a kettőt, mégpedig úgy, hogy fogalmi vagy tárgyas meditációval kezdjük, mert jelenleg az az, ami hatékonyabb a mi számunkra, és aztán befejezzük mindig egy rövid tárgy nélküli fogalmakon túli meditációval, amikor is ugye végül is pihentetjük az elmét egy rövid ideig a saját természetében.
Általában minden meditációt ezen a módon érdemes végezni. Legyen az bármi, tehát legyenek azok egyszerű elmélkedések különböző szövegeken, vagy legyen az tehát különböző kontemplációk, legyen az akár vizualizáció, istenség, jóga, stb. Bármi más, vagy legyen az ugye békés nyugvás típusú meditáció, amikor például a lélegzetünkkel foglalkozunk, vagy más hasonló dolgokkal. Tehát ez a tárgyias része a meditációnak, és azután végül egy rövid ideig, amíg természetszerűleg ez ugye mondjuk adódik magától, nyugtatjuk az elmét. Mert ez egy pár pillanat, lehet egy pár másodperc, vagy negyed perc, vagy egy fél perc, vagy körülbelül úgy. Túl sokáig nem érdemes, mert aztán a tudat ugye magától elkezd mozogni, és akkor az már fékezhetetlen. Tehát ilyen módon lehet a két meditációt kombinálni. Most amikor a tárgyas meditációval foglalkozunk, akkor pedig a tárgyas meditáció, most ugye nyilvánvalóan a gyógyító meditáció keretén belül beszélünk már, tehát amikor gyógyító meditációt végzünk, akkor ezek tárgyas meditációk. Vizualizációk vannak, érzések vannak, tehát különböző dolgokra figyelünk, különböző dolgokat élünk át. Amikor gyógyító meditációval dolgozunk, akkor a tudatnak négy gyógyító erejével dolgozunk. Négy gyógyító erővel dolgozunk. Ezek pedig a következők, ezek pozitív képek, pozitív szavak, pozitív érzések és hit. Ez a négy dolog. Mondhatjuk, ez négy lépés is egyben a meditáció útján. Ha föl akarjuk építeni a meditációnkat, ezt a négy erőt kell befoglalni, ezt a négy erőt kell kifejleszteni a meditációnkban, és akkor lesz teljes és eredményes a meditáció. És így fogjuk, ezáltal tudjuk hatékonyan gyógyítani a testi, lelki, szellemi gondjainkat. Tehát az első az, ugye a pozitív képek. Pozitív képek ugye ebben a meditációban az, hogy a testünkkel foglalkozunk, a testünket látjuk, érezzük, átéljük különböző szinteken, ugye anatómiai szinten, és aztán sejt vagy részecske szinten, aztán tovább lépünk, hogy a fény, stb. Ez mind vizualizáció. Ezek tehát pozitív képek. Rendkívül pozitív képek mind. A vizualizáció az a tudatnak egy természetes munkája, tevékenysége. Vizualizáció nem csak meditációban történik, hanem a hétköznapi életben folyamatosan vizualizálom. Ez fontos észrevenni és tudni és tudatosítani. Folyamatosan vizualizálom. De általában ezek a képek, amelyeket ugye magunk előtt látunk, és amelyekkel dolgozunk, ezek jó esetben semlegesek, de nagyon sok a negatív kép. Ezeket a semleges, illetve negatív képeket vetítjük rá a valóságunkra, és ez lesz a valóságunk. A vizualizáció, a meditációban ezt a szokást ugye egyrészt lovagolja meg, másrészt pedig változtatja meg,
olyan módon, hogy rászoktatjuk magunkat arra tudatosan, tudatos erőfeszítéssel, hogy ezek helyett a semleges és negatív képek helyett pozitív képeket használjunk az életünkben. Ja. Pozitív képeket. Tehát a gyakorlásunk az lenne, hogy egyrészt az ülő meditációban kialakítjuk ezeket a pozitív képeket, és ezeket a pozitív képeket a szellemi képzett világunknak részévé tesszük. Tehát egy nagyon fontos munka ez, és ez csak ülő meditációban végezhető el. És aztán kialakítjuk, szintén az ülő meditációban, a rendszeres ülő meditációban, hogy nap mint nap végezzük ezt a meditációt, kialakítjuk a szokást. A szokást. Hogy a tudat egyre könnyebben és egyre természetesebben lépjen be ezekbe a negatív, pozitív vizualizációkba. Tehát aki nem meditál, az észre se veszi, nem is tudja, hogy ugye mennyire tele van az ő élete negatív képalkotással. Hát ugye a vizualizáció az képalkotás ebben az értelemben. Negatív képalkotással. Ugye például, amit tegnap is a tegnap este említettem egy történetet, hogy embereket kimentenek a vízből, megmentik az életüket, aztán adnak nekik száraz ruhát, meg ennivalót, és akkor az emberek panaszkodnak, hogy ez a ruha nem jó, meg az étel se jó. Pedig az életüket mentették meg. Ugye? Hát ez eléggé, hogy mondjam, ismert dolog. Tehát az ember maga észre sem veszi, aki nem foglalkozik a tudatával, ezt észre sem veszi. Tehát ilyen negatív, ilyen zavaros, rossz szokásaink vannak. Tehát ahelyett, hogy látnánk azt az óriási csodát, hogy megmenekültünk ugye a haláltól, a vízbefulladástól, és ugye és a hála és az öröm ugye teljes mértékben úrrá lenne rajtunk, ehelyett az ember ugye a apró ostoba szokásait követi, hogy hát ez a ruha nem is olyan jó, kicsit szűk, meg nem olyan a színe, amit szeretek, én ilyen ruhát nem veszek fel, minek adjátok ezt nekem, nem képzeljétek, hogy majd én most ilyen ruhát fogok hordani, mert megalázó, ez sérti az emberi nem tudom micsodámat, stb. Ugye nem vagyok én koldus, nem vagyok ilyen, olyan, ugye. Aztán kap az ember ennivalót, azt mondja, ezt nem tudom megenni, mert ilyen ételt én nem eszem, meg különben is túl sós, vagy nincs, nem elég sós, adjatok sót, adjatok, nem ehhez vagyok szokva, és ez túl zsíros, én nem diétázom, stb. Tehát a lényeg az, hogy ugye ilyenek vagyunk. Tehát ezt hívjuk úgy, hogy a negatív képalkotásnak a szokása, mélységesen bennünk van. Ja? Mélységesen bennünk van. Tehát a meditáció az, amikor képesek vagyunk, ugye, először csak egy rövidebb ideig, aztán egyre huzamosabb ideig dolgozni pozitív képek létrehozásával és azoknak a beépítésével. Ja? És lassan a pozitív képek teljesen helyettesíthetik a negatív képalkotási szokásainkat. Erről szólna a vizualizáció. Erről szólna a vizualizáció. Tehát ugye ebben a gyógyító meditációban egy hihetetlenül pozitív, ez a szó nem fejez ki semmit, hogy pozitív, tehát egy elképesztő, ugye, ragyogó és szavakban ki sem fejezhető, ugye,
nagyszerűséget, vízióját, látomását építjük föl a saját testünkről, igaz? Amire eddig nem is gondoltunk, hogy a testünk mit tartalmaz. Jó? És ezt hozzászokunk az ülő meditáció folyamán. És aztán bármikor a meditáción kívül is gondolhatunk önmagunkra ilyen módon. Ja, ilyen módon. Például amikor ugye, egy tengeri csata másnapján az ember belenéz a tükörbe, tengeri csatát azt tudjátok mi, sok-sok folyadék, ugye, háborog. Ugye, tengeri csata másnapján az ember benéz a tükörbe, és akkor sok mindent láthatott, de ha ezt a meditációt végzi, akkor mit lát? Csodálatos, ragyogó sejteket. Ja? Amelyik mindegyike egy világ, egy csodálatos, fénnyel teli világegyetem önmagában. Ugye? Tehát erről lenne egy szó. Erről lenne szó. Tehát megváltoztatni a negatív képalkotási szokásainkat, de tényleg megváltoztatni. Most a gyakorlatban mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy az ember hétköznapi életben is folyamatosan dolgozhat azon, hogy pozitív képeket alkotjon. Ja? Ugye az istenség meditáció, ugye a tibeti buddhizmusban arról szól, hogy az ember a meditáció istenségként látja saját magát a hétköznapi életben is. Az összes lényt is annak látja, tehát Buddának látja, fénytestű Buddáknak lát mindenkit, ugye? És az egész világot a fénytestű Buddák fény mennyországának, vagy paradicsomának, vagy minek nevezzük, Budda országának látja. Ja? Tehát ehhez hasonlít ez a meditáció is, ehhez hasonlít, és ez az értelme. Tehát ezeket a zavaros, legjobb esetben is csak mondjuk, hogy mondjam, erőtlen és lelombozó ugye, képalkotásainkat, ugye, ezeket hát legjobb esetben, persze ugye, inkább arról van szó, hogy önpusztító és romboló képeinket, ugye, helyettesítjük, meg tudjuk helyettesíteni ezekkel a képekkel. És ez csak rajtunk múlik. Csak rajtunk múlik. Miért csak rajtunk múlik? Ez nem a világon múlik. Ugyanahogy ebben a meditációban is, a gyógyító meditációban látjuk, hogy ez valóság. Ezt nem mi találjuk ki. Tehát a valóság különböző szintjei vannak. És ez tőlünk függ, hogy mit nézünk. Mit tartunk fontosnak? Mit emelünk ki ebből a sok lehetőségből? Ja? Ez tőlünk függ, senki mástól. Hát ugyanúgy, ahogy most én itt ülök, ja? És viszonyulhatok ehhez az énhez, meg ti is viszonyulhattok ehhez az énhez, vagy a saját énetekhez, pusztán érzelmi módon. Tetszik, nem tetszik. Ja? És akkor az ember belecsúszik az ember ugye ebbe a belső, zavaros, kibogozhatatlan érzelmi, hogy hívják, bozótba vagy mocsárba, ugye? És akkor azt tartja valóságnak. De például rám néztek, és láthatok itt egy csodálatos, gyönyörű csontvázat. Mert itt ül egy csodálatos, gyönyörű csontváz. Egy csontja sincs eltörve. Jelen pillanatban nincs. Már nem most nincs. Tökéletes, csodálatos csontváz. Ja? És így tovább, és így. Aztán láthattok itt csodálatos belső szerveket, amiknek apró bajaik vannak, túl nagy bajaik. Egyelőre. Aztán láthattok itt sejteket, amiknek intelligenciája van. Erről lenne egy szó. Erről lenne szó. Tehát, és mi választjuk meg, hogy
Melyik szintet választjuk, ugye? Ez mind itt van, ezt akarom mondani, ez mind itt van. Ez mind itt van. És ebből a legrosszabb szint az érzelmi szint. Mert az zűrzavar, a szenvedés. Tetszik, nem tetszik, elfogadom, nem fogadom, stb. Stb. Szép, csúnya. És itt tovább, és itt tovább. Ez az ítélkezés, állásfoglalás, véleményezés szintje. Ez a legrosszabb. Ez nem nekünk rossz. Nekünk rossz, mert mi fárasztjuk magunkat, mi romboljuk magunkat ezzel. Akkor sokkal jobb dolog egymást gyönyörű csontvádaknak látni. Sokkal jobb. Hát egy Milarépától származik. Milarépa azt mondta, hogy az a félelmetes, ugye félelmetes, visszataszító csontváz, ugye, itt van most is velem. Amitől mindenki fél, az maga a halálnak a jelkép, ugye, a félelmetes, visszataszító csontváz. Itt van most is velem, itt van bennem. Ja. Hát most ezt lehet látni egy más szempont, egy szép fehér, tisztára suvickolt. Gimnáziumban volt a szertárban egy csontvált, úgy hívtuk, hogy a Jolán. A Jolán itt van velünk. Tehát a valóság szintjei van, a valóság, ez itt van, ezt akarom ezzel mondani. Tehát az, hogy fény, ragyogás, minden sejt, egy világegyetem, ez most itt van. Erre csak rá kell szoktatnom magunkat, hogy valóság ezt a szintjét is lehet látni, valóság ezt a szintjét is lehet élni. Ja? És akkor természetszerűleg megoldódik szinte minden probléma. Hát legalábbis olyan apró problémák, mint élet-halál. Természetszerűleg megoldódik. Atom szinten, energia szinten nem beszélünk életről, halálról. És ez itt van most. Hát ez lenne ugye az első szint, amit úgy hívunk, hogy pozitív képek alkotásának a szintje. Tehát mindennek az alapja a gyakorlás. A meditáció az egy gyakorlati út, és ugye ez az, amiért itt vagyunk, nem azért, hogy beszéljünk dolgokról, hanem azért, hogy a gyakorlatunkat ugye megtanuljuk. Ja? Csináljuk a gyakorlatot, akkor viszont azzal párhuzamosan ismerni kell ezt a négy erőt, tehát a pozitív képek, képalkotás erejét, pozitív gondolat, szavak alkotásának a erejét, azután a pozitív érzések erejét, és végül a pozitív hit erejét. A meditációban is alkalmazzuk ezeket, és aztán a hétköznapi életben is. Ezt az erőt, ezt az érdemet, ezt a pozitív szeretet energiát, amit most itt délelőtt sikerült felszabadítanunk, ezt ajánljuk fel az összes lénynek, összes lény javáért, megvilágosodásáért, testi lelki egészségéért, szellemi egészségéért.